híreinket Önök a Tolnatáj televízió híradóját látják, Jela Jászmin Grész vagyok. Főbb témáink néhány mondatban. A forradalom hősei előtt tisztelegtek, megemlékeztek az 1848-49-es szabadságharc áldozatairól. Megpróbált megerőszakolni egy nőt, 3 év börtönre ítélték a férfit. Szüreti felvonulás kétjén gazdag kulturális műsorral várták a résztvevőket. Őszi fesztivált rendeztek Újdonbóváron, felvonulás színpadi programok vásári forgatag jellemezte a rendezvényt. Gyertyákkal, koszorúkkal emlékeztek meg a Nemzeti Gyásznapról Tolna vármegye szerte. 1849. október 6-án végezték ki Aradon a Magyar Szabadságharc 13 honvéd tábornokát, Pesten pedig Batthyány Lajost, az első magyar felelős kormány miniszterelnökét. A vérontás 174. évfordulójára Bonyhádon, Dombóváron és Tolnán is megemlékeztek. A Fusz János Zeneiskola énekkara adott emlékműsort a Tolnai Szent István Parkban a 13 aradi vértanú kivégzésének 174. évfordulója alkalmából. A diákok felidézték a magyar honvédek reménytelen, de hősies küzdelmét a jól fegyverzett és jelentős túlerőben lévő császári csapatok ellen. Ezt követően Appelszofer Ágnes polgármester mondta el gondolatait. A haza függetlensége 1867-ben a kiegyezéssel, ha korlátokkal is, de megvalósult. Újra lett felelős magyar kormány, az ország megindult a felemelkedés és a gyarapodás útján. Azóta nyilvánosan is tisztelgünk a mártíroknak, ők a történelmi győztesek. Október 6-a a magyar történelem gyásznapjai közt az egyik legismertebb. Bonyhádon a helyi diákok közreműködésével minden évben fáklyás futással vonulnak az emlékezők a Kálvária dombra, majd szintén tanulók adtak műsort. Lelkünk látta csak. Hisz onnan jönnek mind a sugarak. Hisz onnan árad új világ felett szent háromságunk, mely jövőt teremt. A megemlékezésen beszédet mondott Farkas István Gergő régész muzeológus, a Völgységi Múzeum igazgatója. Kiemelte Perczelmor jelentőségét is, aki a Völgységi város szülötte. Nem mehetünk el azonban szó nélkül a bonyhádi születésű Perczelmor honvédtábornok mellett, aki Tolna vármegye küldötteként a reformmozgalom radikális szárnyát erősítette az 1847-es Pozsonyi országgyűlésen, majd számos csatában hadvezérként küzdött a magyar önrendelkezésért. A magyar szabadságharc legtöbb csatát vállalt, és legtöbb csatát megnyert hadvezére, 1849 tavaszán 3 sikertelen ostrom után végül Perczelmor vezénylete alatt foglalták el a magyar nemzetőrök a szerbek megerősített táborát Szent Tamásnál. Dombóváron az I. és Gyula gimnázium tanulói idézték fel a 174 évvel ezelőtt történteket, majd Szenyéri Zoltán, az intézmény igazgatója mondott beszédet. Ő úgy fogalmazott, hogy október 6-a az egyik legmagasztosabb nemzeti érzést erősítő emléknap. Damjanich János életrajza és hősi tettei köré igyekeztem a mondani valómat felépíteni. De nem csak ő, hanem mind a 12-en, illetve az a sok-sok egyéb hős is megérdemli, hogy ma fejet hajtsunk előttük, akik valóban elmenekülhettek volna, ahogy fogalmaztam, de mindannyian vállalták az ítéletet, akkor is, hogyha tudták, hogy az halálos ítélet lesz. Az esemény lezárásaként a város vezetői, a társadalmi szervek, illetve az intézmények képviselői koszorúkkal és mécsesekkel rótták le tiszteletüket. Novemberben átlagosan 80 ezer forinttal több nyugdíjat kaphatnak az idősek, mondta Varga Mihály pénzügyminiszter. A tárcavezető emlékeztetett arra, hogy a nemzeti kormány 2010 után szövetséget kötött a nyugdíjasokkal. Azt ígértük, hogy visszaállítjuk az idős emberek megbecsülését és megőrizzük a nyugdíjak értékét. Hozzátette, a magyar gazdaság sikeres éveiben nyugdíjprémiumot is fizetnek, eddig összesen már 5 alkalommal történt ez meg. Arra is emlékeztetett, hogy visszaépítették a baloldal által elvett 13. havi nyugdíjat.
Varga Mihály kijelentette, a mai háborús, szankciós, nehéz gazdasági helyzetben is állják a szavukat. Idén, januárban 15%-kal emelték a nyugdíjakat, novemberben pedig 3,5%-pontos kiegészítő nyugdíjemelést hajtanak végre visszamenőlegesen. Novemberben így átlagosan 80 ezer forinttal többet kaphatnak a nyugdíjasok, fűzte hozzá. 3 év börtönre ítélték azt a férfit, aki tavaly megpróbált megerőszakolni egy nőt Pakson. A bíróság szexuális erőszak büntettének kísérletében, rablás büntettében, közökirattal visszaélés vétségében mondta ki bűnösnek a vádlottat. Még tavaly augusztusban az éjszakai órákban Pakson egy férfi követni kezdett egy a munkából hazaigyekvő nőt, akit megpróbált megerőszakolni. Emellett megfenyegette, hogyha sikítani mer, megöli. A vádlott a földre rántotta és rá akart feküdni a vétlen áldozatra, akinek a hangos kiabálására és ellenállására az erőszaktevő végül megrémült és elindult a pályaudvar felé. A nő ennek hatására megpróbált elmenekülni, amikor a vádlott visszafordult és a sértett táskáját megragadta. A táskában található 2000 forintot magához vett, majd azt a pénztárcával együtt egy árokba dobta. A paksi járásbíróság bűnösnek mondta ki a vádlottat több bűncselekményben is, szexuális erőszak büntettének kísérletében, rablás büntettében és közokiratta visszaélés vétségében is. Ezért halmazati büntetésül a vádlottat 3 év börtönre ítélte és 3 évre eltiltotta a közügyek gyakorlásától. A bíróság ítélete nem emelkedett jogerőre, mivel az ellen a vádlott és a védője enyhítés miatt fellebbezést terjesztettek elő. Ezért az ügy a szexádi törvényszéken folytatódik másodfokon. Péntektől vasárnapig 2342 hatássértővel szemben intézkedtek a rendőrök, közölte az Országos Rendőrfőkapitányság hétfőn. A rendőrség honlapján olvasható statisztika szerint pénteken 814, szombaton 825, vasárnap 697 jogellenesen az ország területén tartózkodó külföldit fogtak el. Az ország belsejében 6 illegális bevándorlót is elfogtak, akikkel szemben idegenrendészeti eljárás indult. Az elmúlt héten az ország területén idén az eddigi legtöbb 5574 hatássértőt tartóztattak fel és kísértek vissza. Embercsempészés miatt 29 gyanúsított ellen indult büntető eljárás, derült ki a rendőrségi összesítésből. Szüreti felvonulást tartottak Kétyen, nem csak a faluból, de a környező településekről is sokan érkeztek a programra, amelynek a napos őszi időjárás is kedvezett. A község hagyományos rendezvényén kulturális műsorral készültek a fellépők, majd a szervezők babgulyással és házi süteményekkel vendégelték meg az érdeklődőket. Gyülekeznek a népviseletbe öltözött gyerekek a kétyi óvoda udvarán. Szüreti felvonulásra készül a település lakossága és az ide látogató vendégsereg. A szombati eseménynek az időjárás is kedvezett. A faluban tett séta közben tánccal kedveskedtek a közönségnek, a menet végül a sportpályára érkezett, ahol a bíró köszöntötte az egybegyűlteket. Mint a község bírája, elrendelem, hogy a falu népe szombati naptól kezdve holnap hajnalig tartó nagyszabású vigadozásba kezdjen. A színpadon gazdag programmal várták az érdeklődőket, a többek között harcról, hőgyészről, zombáról, medináról, kétyről és a felvidéki érsekkétyről érkezett fellépők. Néptánccal, német nemzetiségi műsorral, énekkel kedveskedtek a nagyszámú közönségnek. A mai műsort is úgy válogattuk össze, hogy az a lehető legszínesebb, legérdekesebb műsorokat tartalmazza. Nagyon sokat készültek a hagyományőrző csoportok, a legkisebbtől a legnagyobbig. A kisovodásaink kezdték, aztán a nyugdíjasaink, a hagyományőrzőink és a zombai általános iskola gyerek fellépői folytatták, és van felnőtt szereplőnk is, a Zsuzsi óvónéninek a Freedance nevű tánccsoportja hőgyészről. Természetesen a szíves vendéglátás sem maradhatott el, készül a finom vacsora, az előkészületek már reggel megkezdődtek a zöldségek és a húsok előkészítésével. Forrai Tiborné a felsőnánai babgulyást saját recept alapján parasztosan készíti.
Persze oda rakjuk a hagymát fogyasztani, akkor mivel ez füstölt bordaporccal van, akkor először jön a bordaporc, utána a sertéshúsok egy idővel később, akkor a piros paprika, a paprika, paradicsom, gulyáskrémek, köménymag, fokhagyma, majd most bele a babérlevél, és amikor ez így nagyjából egybefőtt, akkor felengedjük vízzel, bele a babot, forrásra számolva egy óra, és megfő, és akkor zeleződ után ízesítés, csipetke tész. Végül, de nem utolsó sorban a kétyi szüreti felvonuláson a bor és a most mellett mézes kóstolóval és házi süteményekkel is kedveskedtek a fellépőknek és a közönségnek. A németországi Bautzen járás képviselői látogattak Szekszárdra. Tolna vármegye már hosszú évek óta ápol szoros kapcsolatot német partnerével. A látogatással az együttműködést erősítették meg egy közös vacsora keretében. A helyszínen jelen volt a régió elnöke Udo Vicsász és korábbi elnöke Michael Hárig is. Udo Vicsász beszélt az együttműködés fontosságáról, annak jövőjéről és megerősítéséről. A két fél közötti kooperáció kiterjed az oktatás és a kultúra mellett, az egészségügyi és szociális szféra, valamint a gazdaság és turizmus területére is. Az estét egy jó hangulatú vacsorával zárták. Őszi fesztivált rendeztek Újdombóváron a hétvégén, látványos felvonulás, színpadi programok, vásári forgatag jellemezte a rendezvényt. Zenekarok, tánc és énekegyüttesek is érkeztek, többek között Miskolcról, Kaposvárról és Pécsről is. Az este szüreti bállal zárult. Az Újdombóvári városrész legnagyobb ünnepe az őszi fesztivál. Ez már egy nagyon régi hagyomány. Már a 20. század elején is rendeztek ilyet, aztán egy időre elmaradt a vigadalom, majd mintegy 3 évtizede újra élett a színes őszi forgatag, mondta Müller Ádám, a művelődési ház igazgatója. Hagyományosan nem sokára kezdődik itt a megnyitó a templomnál, ahol polgármester úr, a Dombóvári József Attila igazgatónője és plébános úr áldja meg a terményeket. Tehát ezzel a kis megnyitóval kezdődik a program, aztán lesz egy látványos felvonulás a 6. utcáig a Saguli Károly térig, ahol indulnak a színpadi műsorok, erőszel a baptársulatnak egy látványos utcaszínháza, utána pedig gyakorlatilag 16.30-tól folyamatosan a színpadon lesznek műsorok, a sztárvendég pedig 20 órától már jó lesz. A Dombóvári József Attila Általános Iskola mintegy 30 éve jelen van a fesztiválon. Kezdetben főszervezőként, majd most már inkább résztvevőként a művelődési házzal közösen vesz részt a szervezésben és a programban, mondta Inguláni Futó Orsolya intézményvezető. Délelőtt vannak saját programjaink, virtusjáték, közös főzés a szülőkkel és egyéb mindenféle bemutatók voltak délelőtt. Délután pedig a felvonulásnak a nagy tömegét adja az iskola, hiszen majd minden évfolyamunk valamilyen stílusban, de felvonul, valamit meg személyesítenek a ruházatukkal. Több iskola, a város és sok civil is közreműködik a rendezvény során. A fesztivál az Újdombóvárja kedvelt helyszínén zajlik, tájékoztatott a polgármester Pintér Szilárd. 2020-ban döntöttünk úgy, hogy az Újdombóvárjak által kedvelt Saguly térre megyünk vissza, ugye ez a 6. utca keresztülésében és a főcsésben található, elmondások szerint régen ott szokták tartani a búcsút is. Nyilván itt a templom körül nagyon veszélyes volt a régi helyszín. Örömteli az idén, hogy ennyi fiatal itt van megint, több mint 14 csoport felvonul, és az iskola is tudta folytatni hagyományait, hiszen a pandémia után újból meg tudták tartani a családi délelőttöt, ezt követelőjönnek a szabadtéri programok, és nyilván régen is, és az idén is úgy lesz, hogy 21 órától az iskola aulájába egy jótékonysági bár kellő megrendezésre, és ezzel zárjuk a mai napot. Látványos felvonulás, színpadi programok, vásári forgatag jellemezte az őszköszöntőt. Zenekarok, tánc és énekegyüttesek is érkeztek, többek között Miskolcról, Kaposváról és Pécsről is. Így többek között fellépett a Kapos és a Somogy tánc együttes, a Bartó Béla férfikar is. Regionális híreink következnek. Többet kellene foglalkozni az idősek helyzetével, otthont létesítene a pécsi képviselő. Nyomozások, gyanús ügyletek a pécsi önkormányzaton, szemléletváltás kell a jobb oldal szerint. Fiatal gazdálkodók szakmai elismerés, az Omékra hívták a Baranyai Egyesületet. Idősek otthonát alakítanak ki az egykori kollégium épületéből Pécs Vasason a terület képviselője. Berényi Zoltán szerint erre van lehetőség. A politikus azt mondja, a baloldali városvezetés egy-két gesztuson túl nem tett semmit az idősek jobb ellátásáért. Főleg nem a peremkerületeken, ahol előregedő városrészek vannak.
Nem tesz eleget a pécsi idősekért a jelenlegi baloldali városvezetés, mondja az ÖPE politikusa. Berényi Zoltán szerint ez különösen igaz az ő választókerületére. Pécsi városvezetés időseket megtisztelő vagy időseket megcélzó intézkedéseiben eddig Péterfi polgármester úr vezetésében 4 évente egy koncert a Kodály központban és egy Facebook bejegyzésre futott a meggyőződésünk, hogy nem csak Pécset, hanem itt a Perem kerületen is ennél jóval többet tudnánk biztosítani. Ötletük is van, hol és hogyan lehetne gondoskodni az idősekről Pécs keleti részén, mondja a politikus. Például a mögöttem lévő épület, az egykori volt Janus Pannonius Tudományegyetem legény otthona, kiválóan alkalmas lenne idősek nappali ellátó, illetve bentlakásos apartmanházas otthonára. Erre mi már helyben egy fejlesztési tervet is készítettünk, amit 2021-ben polgármester úrnak a közgyűlés előtt át is adtam, azzal, hogy ezeket a fejlesztéseket minél inkább igyekezzen megvalósítani. A Pécs Vasason található ingatlan 90 férőhelyes, Berényi Zoltán szerint ennyi időskorú lakhatása, ellátása kerülne biztonságos keretek közé az épület hasznosításával. Tekintettel arra az igazsághoz az is hozzátartozik, ez állami tulajdonban van, de azt gondolom, hogy egy ekkora önkormányzatnak nem okozhatna gondot, akár egy ingatlan cserével vagy egyébben megoldani azt, és egy pályázati forrással, városi önerővel, amire ugye van fedezet, hiszen több mint 1,5 milliárd iparűzési adó jött be, a magyar kormány is 10-20 milliárdokkal többet támogatta a normatívát a várost, úgyhogy még lenne rá fedezet is. A képviselő azt mondja, a szakértők szerint statikailag jó állapotban van az ingatlan. Becslések szerint a szobák kiszolgáló helyisége kialakítása úgy 800 millió és 1 milliárd forint közötti összeg lenne. Nem kapott nyilvánosságot az e-heti bizottsági üléseken a pécsi önkormányzaton folyó nyomozások ügye. A politikai ellenfeleknek ugyanis nem volt lehetősége erre. A fideszes frakcióvezető szerint szemléletváltás kell a városházán. A baloldalon a nyomozások lezárását várják. Bizottsági ülés a pécsi városházán ezen a héten. Sokan gondolták úgy, még a média munkások közül is, hogy itt előjönnek olyan ügyek majd, amik miatt nyomozás folyik az önkormányzaton. Azonban a várakozások nem igazolódtak be. A Költségvetési és Gazdasági Bizottság tagjai nem érintették ezeket az ügyeket. Abszolút nem kerültek ezek szóba. És mi a magánvéleményed ezekről? Hát a magánvélemény az, hogy zajlanak a nyomozások. Hogyha lezárulnak, akkor lehet erről véleményt megfogalmazni. Ezt mondta a városházi MSZP frakcióvezetője az ügyekről a bizottsági ülésen, ahol a jobb oldalról nem vett részt képviselő. A fideszes vezetésű pénzügyi bizottsággal tervezett közös ülés pedig elmaradt, mert nem jöttek el a baloldali képviselők abba a bizottságba. Így nem volt lehetőség, hogy felhozzák ezeket az ügyeket a nyilvánosság előtt bizottsági szinten. Csizmadia Péter szerint a pécsiek elégedetlenek és türelmetlenek a baloldali városvezetés gyanús ügyei miatt. Egy ilyen korrupció tenger kezd el burjánzani. A pécsiek problémáinak a megoldása helyett a saját házuk tájának a problémáit oldják meg a városházán, úgy tűnik, ilyen-olyan módszerekkel, hogy egyértelműen változásra van szükség. Ez a fajta szemlélet ez nem mehet tovább. Ezért mi nem is kívánunk asszisztálni és érdemben ezzel foglalkozni ehhez a politikához, hanem egy gyökeres szemléletváltásra vállalunk kötelezettséget arra, hogy helyezzük a pécsi politika, helyi politika fókuszát újra a pécsiek problémái felé, és igyekezzünk a pécsiek problémáit megoldva egy élhetőbb, jobb várost teremteni. Mint ismert, pécsi önkormányzati lakások kiutalása miatt, állítólagos vesztegetés elfogadása miatt, illetve a Volt bőrklinika és a Mandulás értékvesztő cseréje miatt nyomoznak a pécsi önkormányzaton. A legújabb ügy pedig, hogy a Pécsi Kistérségi Társulástól úgy vettek el több mint 400 milliót Péterfiék, hogy azt a pécsi jegyző is jogszerűtlennek találta. Itt is elindult a nyomozás. Fiatalok, új tagok is jelentkeznek a helyi termelők sorába Baranya vármegyében, mondta a termelőket és kézműveseket összefogó Pécsi Egyesület elnöke. Varga Zsanett beszámolt arról is, hogy meghívták őket a legnagyobb hazai szakkiállításra. Az Országos Mezőgazdasági és Élelmiszeripari Kiállításon ők képviselik Baranyát.
Saját csilis termékét árulja ez a fiatal a pécsi termelői piacon. Azt mondja, szereti ezt csinálni. Hát alapvetően édesapámmal mi mindig nagyon szerettük az erőset, nagymamámtól mindig kaptuk ajándékba a csípős paprikákat, és egy pár éve elkezdtem otthon gyártani vanabbi erős pista krémeket, nyers paprika krémet jó sok sóval elraktam. Ez addig jutott, hogy már nem volt elég erős, és idén elkezdtem csak Carolina Reaperrel, Scorpionnal, meg Szellem Chilivel gazdálkodni. Én termesztem őket, és én is készítem a saját szószaimat. Egy Szigetvár melletti faluban a szüleinél gazdálkodik, és termeszti a szükséges növényeket Martin. Azt mondja, a későbbiekben is foglalkozni szeretne ezzel. Felsőoktatásban tanulok itt Pécset, hogyha minden jól alakul, akkor idén végzek. És hát iskola után sem szeretném ezt elengedni, ezzel szeretnék tovább foglalkozni. Az egyetem műszaki karára jár, mérnök informatikus lesz a diploma megszerzésével. A helyi termékek piacát szervező egyesület vezetője azt mondja, örülnek annak, hogy fiatal gazdálkodók is csatlakoznak hozzájuk. Csatlakoznak ugye hozzánk új kistermelők, kézművesek, mint ugye láttuk a Laco Martint is a Chilivel, de így vannak kézművesek is, akik ugye nem élelmiszertermékkel foglalkoznak, és ezáltal, hogy ugye egyre nagyobbak, egyre erősebbek vagyunk, az agrárkamarával is nagyon jó a kapcsolatunk, itt a megyei és az országosról is beszélhetek, illetve a megyei önkormányzattal is ugye nagyon komoly nívós eseményeket, agráreseményeket tudunk hozni ide Pécsre, illetve megyeszerte. Az Országos Mezőgazdaság és Élelmiszeripari Kiállításra is hívták az egyesületet, hogy képviseljék Baranyát, mondja Varga Zsanett. Erre nagyon készülünk, hiszen ez egy nagy dolog az egyesület életébe, illetve azok a életébe is, akik kistermelőként ugye kiállíthatnak. Itt a Hung Expo-ban lesz, tehát egy óriási esemény lesz. Közben hetente vesznek részt baranyai eseményeken. Így mennek Siklósra, a Vármegyei Értékfesztiválra október közepén, de ellátogat az egyesület a pécsváradi leányvásárra is, mondja az elnök. Végül mutatjuk legfontosabb Tolna vármegyei híreinket, még egyszer, röviden. A forradalom hősei előtt tisztelegtek, megemlékeztek az 1848-49-es szabadságharc áldozatairól. Megpróbált megerőszakolni egy nőt, 3 év börtönre ítélték a férfit. Szüreti felvonulás kétjén gazdag, kulturális műsorral várták a résztvevőket. Őszi fesztivált rendeztek Újdombóváron, felvonulás színpadi programok vásári forgatag jellemezte a rendezvényt. Kedd délelőtt még túlnyomó részt felhős, az ország nyugati felén erősen borús ég volt a legvalószínűbb. Délutántól már egyre nagyobb területen kisüt a nap. Jellemzően gyenge vagy mérsékelt, változó irányú marad a légmozgás. Este éjjel lecsökken a felhőzet, kitisztul az égbolt. Friss hírekkel legközelebb kedden este jelentkezünk, addig is kövessék műsorainkat, illetve keressenek minket a Facebookon, ahol naponta friss hírekkel, érdekességekkel várjuk Önöket. Ha látnak valamit, ami Önök szerint figyelemre méltó, akkor azt osszák meg velünk, hogy másoknak is megmutathassuk. Mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!